Sziasztok, ez itt a Checkpoint Mini 273. adása. Hello László! Szerbus Töki! Na, erről a játékról már nagyon-nagyon régen, sok éve írtam posztot az Irrékudéra, de annyian kérték, meg igazából én is szeretem, hogy gondoltam. Adjunk neki egy minit is, ez a Rick Dangerous első, illetve második része. A Sasa pont egy hete írt rám, hogy tényleg ilyen amatőrök vagyunk, hogy a Rick Dangerous-re még nem volt adás, vagy csak nem találja? Komolyan? Aha. És mondtam neki, hogy nyitott kapukat dönget. Na, hát ez az a játék szerintem, ami ha valaki szép emlékeket dédelget, akkor jobban teszi, ha nem próbálja ki. Ez az a játék, amiről, hogyha valaki szép emlékeket dédelget, akkor trénerrel játszott. Illetve trénerrel játszott, igen. Én most kipróbáltam tréner nélkül is, trénerrel is, és még trénerrel is nem a szép régi tréneres emlékek jöttek vissza, hanem anyáztam. Nem tudom, te hogy voltál vele? Nekem rá kellett jönnöm, hogy ez egy memóriajáték. Igen, és azért nem tudom, találni benne örömöt, amikor eljutsz végre egy nehéz rész végére, és akkor van valami kis dopaminlöket, de én arra jöttem rá, hogy így ahogy öregettem, az a fajta ilyen trial and error játékfejlesztés, ami teljesen természetes volt a 80-as években, hogy elsőre meghalsz, másodikra meghalsz, harmadikra 5 pixellel alébb jutsz és meghalsz. És hogyha tényleg betanulod az egész pályát, akkor van esélyed, hogy ezzel érdemben játsszál, hogy ezt én ma már nem tudom egyszerűen elnézni, még úgyse, hogy rajtam van a rózsaszín szemüveg. Igen, hát ugye a két legnagyobb gond szerintem ezekkel a régi retro játékokkal, amikkel játszunk, az legtöbbször vagy az irányítás olyan, amit ma már nehezen tudsz befogadni, meg annyira megszoktuk ugye a modernebb, sokkal jobb, kidolgozottabb, több millió játékoson tesztelt megoldásokat, hogy nehéz visszamenni. Tudod például olyan játék, amit kizárólag joystickkal lehet játszani, és joystickkal matadsz a menükben, meg minden, amikor billentyűzettel vagy egérrel 1000-szer könnyebb lenne, de pont abban az évben a joystick volt a menő input. A másik pedig igen, hát ez ugye akkor még lemezen vagy kazettán jelentek meg játékok, nem tudtak tartalomból annyit gyártani, amire nem picsogtak volna a magazinok, hogy túl rövid a játék, és ezért a játékidőt mesterségesen kellett kitolni, és ennek ez volt a legáltalánosabb módja, hogy rohadt nehézre csinálták meg, és megint csak az elején voltunk a játékiparnak, az, hogy ez fair módon legyen, az nem is feltétlenül jutott az emberek eszébe, bár pont a Rick Dangerous-nél nem tudom, megtaláltad azt az interjút, amit Simon Phipps, ugye ez egyik főalkotó adott, és azt mondta, hogy a Rick Dangerous volt az első játék, aminél konkrétan szóba került, hogy játék nehézség, meg hogyan lehet egyre nehezedő dolgokat csinálni, és például most már teljesen belevágtunk abba, hogy mi a játék, majd visszatérünk az elejére, hogy készült meg, mi is ez, hogy a Rick Dangerous-nél például a második pályát csinálták meg először, és az első pálya, ugye a bevezető pálya, azt utána csinálták meg, hogy direkt könnyebb legyen. Hát ezt mai szemmel nem mondanád meg, hogy az egy direkt könnyített pálya a Rick Dangerous bevezető. Nem, ugyanakkor tényleg könnyebb. Igen. Igen, tehát hogy a Rick Dangerous a brit core designnak volt az egyik első játéka. Az első eredeti játék szerintem. Az első eredeti játék, igen. Ugye a core designról a többségnek a Lara Croft jut eszébe, meg Tomb Raider, ugye ezt ők csinálták. És hát találni azért ilyen párhuzamot a Rick Dangerous-szal, mert ugye a Lara Croftról szokták mondani, hogy ez egy női Indiana Jones, és ráadásul ugye eredetileg férfi főhőse lett volna a Tomb Raidernek, és ez a Rick Dangerous is egy ilyen Indiana Jones klón, de szerintem itt véget is érnek a párhuzamok. A core designról nem tudom mennyit beszéltünk már, biztos, hogy Tomb Raider-es adásról beszéltünk, de annyit azért említsük meg, hogy az angliai derbyben alapították 88-ban egy csapat
fejlesztő, aki kivált a Gremlin Graphicsból, tehát hogy ez nem egy ilyen nulláról garázscég volt, hanem játékipari tapasztalattal már rendelkező emberek alapították, akik korábban olyan játékokon dolgoztak, mint a Gauntlet vagy a Monty játékok, és hát általában említett Simon Phipps volt az, aki így a főfejlesztője volt, illetve hát Terry Lloydot szokták még említeni mellette, mint ilyen főtettestársad, de ilyen 4-5 ember dolgozott a Rick Dangerouson, tehát ez már nem egy ilyen egyszemélyes projekt volt, mint a 80-as években a Commodore játékoknak egy elég nagy része. És igen, megtaláltam azt a interjút, meg a Retro Gamer cikkét is, ahol így hát azt mesélték el, hogy hát ők így leültek, és elkezdték így írkálni, hogy hát milyen popkulturális ikonok azok, amikkel ők szívesen foglalkoznának, és aztán egymás után így kizárták a jelölteket, és végül az Indiana Jones maradt, hogy azzal mindenketten szívesen foglalkoznának. Hát ugye azokat zárták ki, amikből volt megjelenés. Igen, igen. Simon Phipps ugye elmondja, hogy ő rohadtul szeretett volna egy ilyen Conan jellegű Sword and Sorcery fantasy-t csinálni, de hogy pár hónappal korábban jelent meg a Capcomtól a Black Tiger, ami gyakorlatilag ennek a koncepciónak a játéktermi, és aztán ugye nyilván portolták otthonra is verziója volt, és akkor így estek ki a többi ötletek, nem feltétlenül az, hogy mit szerettek volna, hanem hogy mi az, ami nem volt mostanában. Igen, illetve, hogy tehát indie játék is volt már akkor, de úgy érezték, hogy úgy igazán az Indiana Jones hangulatát még egy játék se fogta meg. Hát illetve ők ilyen nagyon specifikusan az első 5 perc, ugye, amikor az ikonikus jelenet, hogy belopakodik a barlangba, aztán kifut a barlangból, csapdák vannak, őslakosok vannak, gurul a nagy kő, igen. Verem, fúvócsövek, dobótőrök. Tehát ő nekik, amikor azt mondjuk, hogy Indiana Jones, akkor az Indiana Jonesnak az első 5 perce, nem pedig ez a földgolyón körbe megyünk, vicces karakterek, párbeszédek, ilyesmi, hanem konkrétan az első Indiana Jones első 5 perce. És azt meg is idézik igazából. Abszolút. Minden elemével. Még van egy, nem tudom, azt láttad, hogy megjelent egy képregény, amikor kijött a játék, hogy így hozzácsomagolták, ami arról szól, hogy a játéknak a 0. percig hogyan jutott el a Rick Dangerous. Mert ugye eléggé ilyen in medias res kezdés van, ahogy elindul Rick Dangerous egy ilyen barlangjáratban, azonnal elkezdi kergetni egy nagy kőgolyó, mint az Indiana Jonesba, és rögtön meg is hal, hogyha nem mozog folyamatosan. És hát ez a képregény elmeséli, hogy jutott el oda a Rick Dangerous, pontosan úgy, mint a Indiana Jonesba Indiana Jones. Hogy valamilyen elveszett törzset keres, és akkor megtalálja, de menekülnie kell a törzs elől, meg van valami savesza is. Repülővel. Lezón a repülővel, igen. És hát pontosan úgy, hogy hát ott bemegy ebbe a régi templomba valami kincsért. Igen, és ami nekem érdekes volt, hogy a Simon Phipps elmondása szerint ők nem is tudtak arról, hogy készül egy ilyen képregény, mert ugye akkor a core design egy kicsit úgy működött, ezen teljesen meglepődtem, mint a Novotrade pár évvel korábban, hogy ilyen viszonylag laza fejlesztői csoport volt ez, és volt egy ilyen producer, aki megpróbálta a játékterveket eladogatni ugye más kiadóknak. Uh-huh. És ugye ez a Simon Phipps meg a Terry Lloydnak is ő szólt, hogy figyelj, kellenek játékok, találjátok ki, hogy mit fogtok csinálni, és aztán ő megpróbálja eladni, és amikor összeültek, rögtön megvolt a játékneve, majdnem minden koncepció, ami bekerült, tehát egy délután alatt kitalálták a játékot. Oké, hogy nem egy extrém bonyolult játék ez a Rick Dangerous, de azért szerintem durva, hogy az irányítástól kezdve még ilyen néhány programozási dolog is megszületett. Ezeket a Simon Phipps beszkennelte, és fönn van a saját oldalán. Uh-huh. Érdemes megnézni, már csak azért is, mert ez a producerük ezt a, nem tudom, 6 papírt vitte el a kiadókhoz, tehát így semmi nem volt a játékból, hanem 6 ilyen ad-hoc telefirkált papírt vitt el, és ezt így sikerült eladni a Firebird kiadónak, és aztán a Firebird találta ki, hogy adjunk hozzá egy képregényt, akkor ugye egy csomó játékhoz volt, hogy az első szállítmányhoz adtak valami kis extrát, egy kitűzőt, vagy egy, nem tudom, egy brandelt tollat, vagy valamit, és ők pont egy ilyen képregényt raktak bele, és ez akkora meglepetés volt, hogy még a konkrét készítők sem
tudtak róla, hanem amikor megkapták a saját példányukat, abban látták, hogy van egy ilyen. Ez is ilyen annyira sci-fi 80-as játékfejlesztői sztori, hogy... Igen, és nem tudom, mit szóltak amúgy hozzá, mert ugye a képregényben teljesen egy ilyen Indiana Jones-szerű karakter, tehát egy ember anatómiával rendelkező ember a főhős, de hát a Rick Dangerous pedig kicsit karikatúraszerű, és konkrétan karikatúrák ihlették a játéknak a sprite-jait, ez a Guillermo Mordillo nevű karikatúra művész, nem tudom, aki a Kockás magazint annak idején lapozgatta, ilyen egyoldalas szöveg nélküli képregényeivel találkozhatott, tehát hogy leginkább az ihlette. Hát ugye ebben azért az is része volt, hogy ilyen realisztikus karaktert nem lehetett megcsinálni, hogy ugye Spectrumra is elkészült. Különben nagyon cukik azok a sprite-ok szerintem. Igen. A Phipps azt mondta, hogy mivel ez az egyik kedvenc képregényrajzolója volt, akit a Firebird fölkért, ő rohadtól örült. És aztán ugye a második részben onnan a képregényből vettek át a főgonosz karakterét. Mert ők ugye, tényleg, igen. Az a köpcös öltönyös... A fat guy. Igen. Az a képregényből származik, és aztán a második részbe be is rakták. De szerintem egyébként, aki a képregényt rajzolta, neki csak annyit mondtak, hogy figyelj, rajzold meg, van rá 16 oldalad, Indiana Jones, és ott legyen vége, hogy bejut a barlangba, és fut a golyó elől. És hát egyéb információ hiány embernek rajzolták meg James Bondot, nem egy ilyen, nem is tudom, hogy néz ki, mint valamilyen ilyen előember borostával. Ugye az a grafika, ami a játékban van, az a full képernyős grafika. Nem, hát ilyen nagyon előreugró álla van a Ricknek. Igen. Jó, hát és ez egy platformjáték, vagy milyen játék? Aha. Ez egy platformjáték. Tulajdonképpen lehet menni jobbra-balra, ugrálni, létrákon mászkálni, és hát a joystick tűzgombja is dolgozik, mert ha a tűzgombot megnyomod, és előre nyomod a joystickot, akkor lősz a pisztollyal, ha megnyomod a tűzgombot, és lefele húzod a joystickot, akkor pedig leraksz egy dinamitot, nyilván véges számú áll Rick rendelkezésére mind a kettőből. És, igen, meg ugye van egy botja is, amivel le tudod bénítani az emberi karaktereket. Igen. És hát a pályák azok ilyen úgy vannak megcsinálva, hogy minél jobban szívassa a játékost. Egyszerűen nem lehet ezt máshogy mondani. Rögtön ugye miután ott leesel a kőgolyónál, ott nem tudom, tényleg fél percen belül van egy olyan rész, hogyha egyenesen zuhansz, akkor egy tüskébe zuhansz, és esés közben arrébb kell irányítani a Ricket. Ugye ez, hogy ugrás közben... És egy olyan esés, ahol nem látod, hogy hova fogsz érkezni. Igen, tehát ahol nem látod, tudod, hogy alul egy csapda. Pontosan. Ugye ugrás meg esés közben lehet kicsit jobbra-balra irányítani a főhőst, ezt egyébként a Super Mario Bros.-ból nyúlták le, hogy ez milyen jó ötlet. És ezt intenzíven kell használni a játékban. Igen, szerintem ez az egyik legaljasabb, hogy egy csomó olyan rész van, hogy ahová magától értetődő, hogy leugrasz, mondjuk amikor egy létrán fölmászol, akkor, és van fönn mellette egy platform, akkor tök logikus, hogy arra kell továbbugrani. Minden arra utal, hogy az a tovább vezető út, de ha odaugrasz, akkor kiderül, hogy az egy alácsapdázott platform volt, és mégsem oda kell ugrani, vagy igen, csak 2-3 pixelre lehet az elejére ugrani, vagy valamilyen aljasság van, és szerintem ezek a nagyon láthatatlan csapdák nem tesznek jót a játéknak. Van egy csomó csapda, amit látsz. És egyébként lehet, hogy még ez így is egy ilyen szórakoztatóbb játék lenne, ha nem lenne, ahogy mondod, pixelpontos néha. Tehát, hogy az elvárás, hogy te így pixelpontosan csinálj dolgokat. Megint rögtön az elején, hogyha a legelső indián ellenség mellé odamész, egy platformmal feljebb vagy, az rohadt idegesítő. Minden logika szerint ott te biztonságban vagy, de nem, mert ha odaér az indián, akkor ő pixelet bele fog lógni a te pixeletbe, és vége, kész. Igen, a hajának a pixele. A hajának a pixele, igen. És tényleg ezek azok, amik miatt egyszerűen ma már egyszerűen nehezebb szeretni a Rick Dangerous-t, mint annak idején. Akármennyire. Én imádtam, tényleg végigjátszottam sokszor, első rész, második rész nyilván mindig trénerrel, de ma már egy kicsit csodálkozom, hogy miért. Figyelj,
Ebben benne volt, hogy akkor senki nem tudta, hogy ezt máshogy kéne. Igen. Én elolvastam pár korabeli review-t, és írták, hogy nehéz, meg hogy csapdák vannak, de ezt ilyen pozitívan írták, hogy tök jó, mert ezzel több hetet eltöltesz, mire kitanulod a pályákat. Ma már egyszerűen nem ez a kihívás ezekben akármikor, hogy egy platformjátékot veszel. A Spelunky például egyenes ági örököse a Rick Dangerousnek. Uh-huh. Szinte ugyanúgy néz ki, csak nem tudom, 35 évvel később. De ott sem ez a lényeg, az is egy rohadt nehéz játék, de ott más jelenti a veszélyt, nem a láthatatlan csapdák, ami egyszerűen a legrosszabb design megoldások egyike. Akkor ez volt sajnos a legáltalánosabban ismert módszer ezekben, főleg a brit számítógépes játék. Azért az egy külön kategória. Tudod, ezek a garázsfejlesztők, nem létezett még tesztelés, ami adott esetben japán meg amerikai nagyobb cégeknél már kezdett felmerülni. Ha más nem az, akkor a kiadónál kipróbálták a játékot, és tanácsokat adtak. Emiatt tényleg nagyon nehéz visszavenni, és főleg azért, mert hogyha tréner nélkül játszol, tehát ahogy a fejlesztő ezt kitalálta, akkor ugye csak 6 életed van egy világ meghódítására, ami képernyők tucatjait jelenti, és emiatt kell betanulni ezeket a pályákat, mert egyszerűen máskülönben nem játszod végig, mert a logikus út az egy csomószor, mint hogyha egy ilyen modern Mario mod lenne, amiben az a cél, hogy minél többször megöljön a fejlesztő minél aljasabb módszerekkel. Hát igen, a második részben van az, hogy ott ugye ilyen kapcsolókat is kell rugdosni, és akkor az elindít egy liftet, vagy nem tudom, és ott az első pályának aránylag az elején egy ilyen nyíl mutatja, egy villog egy nyíl, hogy oda rúgjál. Ez is az olyan, mint egy tutoriál lenne. Oda mész, oda rúgsz, és valóban lejön egy lift, rá tudsz menni, és tovább jutsz. Tovább jutsz, és akkor a következő képernyőn ott megint villog egy nyíl, hogy oda rúgjál. És amikor oda rúgsz, akkor viszont meghalsz. Mert nem oda kell már rúgni, az már csak a szivatás, igen. Hanem fordulj meg, és a hátad mögött van egy ugyanolyan kapcsoló, és oda rúgjál. Csak nem oda mutat a nyíl direkt. Igen, hát ez ugye ez megint ez a memóriajáték, hogy tényleg meg kell jegyezned, hogy oké, a 3. képernyőn átverés, meg a 17. képernyőn, meg a 18. képernyőn, és még ez is működne szerintem, hogyha nem lenne korlátozott életszám. Nyilván ezért trénerrel lehet végigjátszani, meg abban találsz élvezetet, de én elkezdtem egy tréner nélküli verzióval játszani, és tényleg megvolt az, hogy minden egyes életnél tovább jutottam, mert egyszerűen megtanulod ezeket a rohadék csapdákat. Akkor sem biztos, hogy elkerülöd őket, mert ahogy mondtad, pixelpontos ugrásokra van sok helyen szükség. De hogyha ez egy ilyen, tényleg az lenne, hogy azonnal újra születsz a képernyő elején, hogyha meghalsz, akkor nyilván sokkal hamarabb végig lehetne játszani, tehát akkor a korabeli megjelenések kritizálták volna, de a mai játékosnak szerintem az lenne erre az elfogadható. Tehát minden mai ultramodern, rohadt nehéz játék, most tök mindegy, hogy az N++ nézzük, vagy akár a Spelunkit, vagy a Dark Souls, ott nincsenek korlátozva az életszámok. A Spelunky kicsit más, mert ott ugye randomizált pálya van, és amit mindig újra kell kezdeni, de ott meg benne van, hogy a következő rán tök máshogy néz ki, tehát nem ugyanazon a pályán kell mindig menni. Úgyhogy igen, nekem is ez volt az élményem, hogy egyébként rohadt jól néz ki a legtöbb platformon. Nagyon jó irányítása van, ami meglepő. Igen. Jól is fut. Ez a Simon Phillips ez elmeséli abban az interjúban, hogy például az a csapda rendszer, ez milyen. Az például tök modern módon működik, ilyen címkéket használ, meg ilyen tulajdonképpen hitboxokat, tehát hogyha a karakter belép egy mezőre, akkor az aktivál egy csapdát, vagy elindítja az ellenfél karaktereket feléd, és mind a csapdákat, mind az ellenfeleket ugyanaz az ilyen pici scriptrendszer irányítja, ami szerintem egy 89-es játéknál teljesen előremutató, sőt 88-as. 88-ban készült el a játék, és aztán a kiadó félrerakta, mert közben bejelentették az új filmet, az új Indiana Jones filmet. Igen. És több mint fél évig a fiókban állt a játék, úgyhogy teljesen elkészült. Ültek rajta. Ja. Pedig azért ma már ez sem így működne. Ez lett volna konkrétan az első játék a Core Design-nak valószínűleg egyébként. Hogyha... Igen. Ja, úgyhogy ma már ilyen játszani vele, de hát annak idején meg sikeres volt.
És az is egy ilyen érdekes sztori, hogy 4 hónap alatt megcsinálták 6 platformra. Igen. Ugyanazok az emberek. Hát ugye ketten csinálták a főjátékot, plusz volt egy zenész, és a 8 bites verzióknak mind volt egy saját programozója. Mm-hmm. Vagy ugyanaz a csapat, úgy értem, hogy ugyanaz a core design. Igen, tehát C64 Spectrum, Amiga, Atari, ST, Amstrad, CPC és ugye a PC a 6. De ez milyen durva, hogy csak 4 hónapjuk volt rá, úgyhogy utána 2-szer annyit ült a játék a kiadónál várva. Igen. A kiadást. És hát mivel ilyen multiplatform fejlesztés volt, így a kisebb tudású platformokhoz igazítottak sok mindent. Tehát például eredetileg mozgó tüskék is lettek volna, meg ilyen beomló padlók. Aztán ezek így kimaradtak, meg 8 irányú lett volna a scroll, az se lett. Hát igen, meg a karakter is 24x21 pixeles, mert ugye a Commodore-on ez volt a default sprite limit, amivel még nagy felbontású sprite-ot lehetett csinálni, és Amigára egyszerűen nem volt idejük átrajzolni, úgyhogy ott is maradt ez a felbontás a sprite-nak is, meg maga egyébként a 256-os pálya méret is megmaradt a ennél többre képes platformokon. De hát így is nagy sikert aratott, és nyilvánvaló volt, hogy lesz folytatás. És a következő évben lett is, ugye az 90-ben már ki is jött, és ahogy mondod, a Rick Dangerous 2 főgonosza, ugye az első rész az még tényleg Indiana Jones-os volt, mert ott később ilyen nácik közé is bekerült Rick Dangerous, és volt egy egyiptomi pálya, igen, de a második részben ott az ilyen jelképesen kezdődik, hogy egy űrhajó, egy ilyen UFO lelövi a Rick Dangerous kalapját, hogy akkor ez a kalap megsemmisült, ez már nem el Indiana Jones, és az tényleg ilyen Flash Gordonos inkább, egy kicsit ilyen szuperhősös, ilyen ponyvaregény szuperhősös, hiszen ott Ponyvaszki, igen, hiszen ott ugye űrhajó van, meg űrbázis, és hát ez a Fat Guy nevű főgonosz, aki elteleportál a végén, egy nyitott befejezés van, és na, akkor most mit fog Rick csinálni? Nyilván készült fejben már a Rick Dangerous 3, de valójában viszont soha nem készült el. Igen, erről azt a nyilatkozatot mondta, hogy a második rész már a Microprose adta ki, az egy nagyobb nevű kiadó volt, de a Simon Phillips azt mondta, hogy soha senki, semmilyen cég nem jött oda hozzájuk, hogy akkor csináljanak egy 3-as verziót. Azt mondta, hogy sose voltak konkrét tervek, hogy mi lesz, csak az, hogy biztos megint valami más csinálnánk. Valószínűleg a második rész 90-ben már nem szólt akkor át eladásilag, és ezért nem szorgalmazta a kiadó. De valószínűleg igen. Egyébként nagyon jól össze volt rakva szerintem a második rész is, és voltak benne ezek a kapcsolók, amiket mondtam, ami egy kicsit több lett a játék mellett, meg egy dinamit egy ilyen bombája volt a Ricknek, amit viszont így oldalt tudott csúsztatni, és vannak pályaelemek, ahol azt így használni kell, becsúsztatni egy szűknyíláson egy ilyen, hát gyakorlatilag gránátot, de mondjuk nem úgy néz ki, mint egy gránát, és szerintem az tök jól működött, meg annak is jó volt így az irányítása megcsinálva. Azt például a Microprose-os producerük kérte, hogy mi lenne, hogyha ilyen lenne a dinamit, hogy egy picivel több, mint az első részben. Ezzel is az a bajom, hogy ugye mindenből limitált, mindig 8 lőszered van, meg 8 dinamitod. Igen, most igen. Tök mindegy, hogy hívjuk melyik játékban. És ezekből ugye lehetett újat találni, de azért úgy volt megcsinálva, hogy talán egyet el tudsz pazarolni, de voltak olyan helyzetek, ahol még ez sem volt igaz. Tehát ez sem a kísérletezést jutalmazta, hanem ugye ez a konkrétan betanulni a dolgokat, még akkor is, hogyha a második rész szerintem kicsit játszhatóbb volt ebből a szempontból. Én is így gondolom. És hát ott voltak ilyen lőszerraktárak konkrétan, ami az első részben nem. Hogyha megtaláltad, igen, ilyen szinte titkos helyszínek, de azért elég könnyű volt ráakadni, akkor ott ilyen nagy, minden lőszerből volt, minden lőszerből feltankolhattál. Ilyen nem volt az első Rickben. Nem, ott csak ilyen egy-egy dobozt lehetett találni. Úgyhogy szerintem is egy kicsit barátságosabb. Bár az, hogy ide rúgjál, az szemétség, itt a kapcsoló. A második részben például ugye rögtön 4 pálya nyitva volt, és ha megcsináltad őket, akkor nyílt meg az 5. Tehát ez már az, hogy 4 pályán tudsz menni. Igen. Ha az egyiken elakadsz, akkor megpróbálod a másikat, ez egy tök jó dolog. Meg abban valahogy így ritkább volt ez a
tudod, hogy le kell esni, de nem tudod, hogy mi vár oda lenn. Ami az első részben nagyon sokan, amit te is mondtál, hogy ha nem mozdulsz el, ha logikusan esel, akkor biztos, hogy tüskébe esel. Igen. A 2-ben ez azért ritkább volt, meg úgy éreztem, hogy később kezdődött ez a fajta szivatás. Azért az se könnyű. Nem. Értse senki. Erre a játékra találták ki a quick-save-et az emulátorokban, hogy eljutsz egy új képernyőre, elmented, és akkor így próbálkozol vele. Mert különben tényleg ilyen színtiszta memóriajáték. Sokkal inkább memóriajáték, mint platformjáték, vagy akciójáték, vagy puzzle. Akármit akarod jellemezni. Hát igen, tényleg be kell tanulni a pályákat, ez máshogy nem megy. És akkor is trénerrel. És az első részben, ugye a 16 bites verziókban, Amigán meg Atari ST-n több mint 130 pálya volt. Tehát 130 képernyő. Igen, azért azt így egyben fejben tartani, az... Hosszabbak voltak. Az nem könnyű. Ez tipikusan az a játék, ahol így nem várnád, de így, ha tréner nélkül játszod, muszáj jegyzetelni, hogy melyik képernyőn hol van valami láthatatlan szemétség. Igen, hogy a Rick Dangerous kockás füzettel játszad, arra nem számítasz. Igen. Eltévedni nem lehet, mert full lineáris, de... Vagy tudod, itt egy Midfirer, aki így melletted ül és mondja mindig, hogy mi vár. Még azt tudom elképzelni. Igen, oda ne ugorjál. Ott egyen lejjebbről ugorjál, mert ha túl magasra megy a fejed, az rögtön az első képernyő, akkor azonnal meghalsz. Vigyázz, mert a haja hozzád ér. És azon is látszik, hogy direkt csinálták, mert ha 1 pixellel magasabb a platform, akkor már nem lett volna ilyen Persze. gond. Szóval ez hiba volt újra játszani, vagy elővenni, szerintem ebből a szempontból, hogy ma már inkább a hibáit látjuk, nem? Sajnos igen. Pedig amikor írtam róla a cikket, még akkor is nagyon elnéző voltam vele, ilyen 11-2x éve, de most nem tudom, ennyi checkpoint mindivel a hátam mögött már nem tudok annyira. Igen, 2025-ben az unfair pályatervezés az szinte megbocsáthatatlanná válik, még akkor is, hogyha ilyen próbálsz retrósan nézni. Egyszerűen nem élvezed, vagy legalábbis én nem élveztem ezt a fajta kihívást. Amúgy nekem ez egyik kedvenc játékom volt tényleg, és tök jó lenne egy ilyen nem ennyire genyó verzió belőle. Vagy hát nem tudom, akkor tényleg a Spelunkival lehet próbálkozni. Mondjuk az is tud rohadt aljas lenni, csak az más, hogy igen. Egyébként a Rick Dangerous nem csak te voltál így, mert nem tudom, gondolom megtaláltad, van egy ilyen fansite, ahol egy Game Boy Advance verziót írtak. Ja. Igen. Van egy oldal, akik ilyen böngészőben játszható, de nem ez a szokásos nagyon szar, hanem egy ilyen tényleg erre a játékra írtak egy full külön HTML5-ben futó programot, gyakorlatilag az Atari ST verzió pontos mása. Úgyhogy ilyen szempontból tök népszerű maradt a mai napig, meg ez a Simon Phipps is mondja, hogy még néha most is kap egy-egy e-mailt, hogy ez a játék milyen pöpec volt. Azt viszont ő sem tudja, hogy kinél vannak a jogok. Mert ugye a Core Design fölvásárolta az Eidos, őket fölvásárolta a Square Enix, igen. De ugye a második részt már a Microprose adta ki. A Microprose is belekerült, őket talán a Hasbrohoz jutottak el, ők meg valahogy talán már nem is tudom, kihez kerültek azok a játékok, de ugye most megint van Microprose, de ez egy új cég, úgyhogy a fene tudja, hogy hol vannak a jogok, és ő is azt mondta, hogy ő nem tudja, tehát csomószor megkeresték, hogy valaki írna a harmadik részt, vagy csak egy átiratot, vagy egy modern verziót, és mondta, hogy hát figyelj tőlem, aztán csinál, de hogy a jogok nem nálam vannak. Úgyhogy ha bárki belét köt, akkor sajnos ez van. Mondjuk akkor megtudnánk, hogy kinél vannak a jogok, úgyhogy. Igen. Hát jó, olyan az a veszély azért nem fenyeget szerintem, hogy elkészül a harmadik rész. Hát hivatalosan valószínűleg nem. Igen. Egyébként a David Cage egyszer, ugye a Quantum Dreamnek a... Quantic Dreamnek éreztem, hogy valami nem jó. Ugye Heavy Rain, meg ezek a Detroit, ezek a játékoknak a főembere, ő egyszer lenyilatkozta, hogy ez a kedvenc játéka. Mármint az első rész, a Rick Dangerous. Nem mondtam volna meg. Nem, de valahol egyébként érthető, mert ugye neked is nagyon tetszett, akkor a Sasának is azt mondta, hogy ez egy ilyen fantasztikus élmény volt, mire végigjátszotta a trénerrel. Abszolút, tényleg így
az Indiana Jones élmény megadta, amit nem adott meg valamiért. A Indiana Jones játékok, amik ki nem jött a Graphic Adventure. Teszem hozzá. Igen. Meg tényleg azért a másik fontos szempont az irányítás, amin egy csomó Commodore 64 játék elbukik, teszem azt mondjuk a Last Ninják roppant nehezen játszhatók ma már ugye az izometrikus nézet, meg a joystick kombinációja miatt. Az a Rick Dangerous-ben szinte tökéletesen működik, még ez a hülye joystickos egygombos irányítás igen, is igen. Ebben a játékban működik, mert nem egy ilyen nagyon gyors ütemű dolog. Tök simán megy, igen. Abszolút. Úgyhogy tök jó játszható ma is. Játszatok vele, csak készüljetek fel rá, hogy vért fogtok izzadni. Még trénerrel is. És sűrűn fogtok anyázni, amikor belétek lóg egy pixel. Igen. Az egy szemétség rögtön az első játszható képernyő, mert ugye az első az, ahogy mondtad, hogy a kő elől kell elfutni, de utána az első képernyőn az első ellenfél szinte biztos, hogy megöl. Igen. Egyszer. Szóval ilyen fenntartásokkal játszhatok, vagy ne játszhatok a Rick Dangerous 1-2-vel, és hát emulátorban sűrűn használjátok a save state-et. És hát legközelebb jövünk egy másik minivel, addig is játszatok sokat más játékokkal is, meg mentsetek a boss fightok előtt, és kövessetek minket Discordon, ahol tök jó társaság gyűlt össze. Hallgassatok Képtelen Krónikát, ami a másik podcastünk Mazurral kiegészülve. Olvassatok Retrolandet, ahol minden nap van új content, és értékeltek minket lehetőleg 5 csillagra iTunes-on, Spotify-on, ahol csak tudtok. A nagy pixel pedig még mindig gyönyörű továbbra is. Sziasztok! Sziasztok! Köszönjük a segítséget és az adományokat támogatóinknak, különösen nekik. Andis 1, 2, 3, 4, 5, 6, Kis András, Dester, Joda, Kínai, Hanan, Gabez Mekkolis, Benő 23, Zorkóci, Retrostation, Hunter XXL, Zobor, Nobit, Sogi, Shiz, CVD, Tibiur, Jed, Chris, Edem, Zsigabálint, Csépé, Márton úr, Zsó, Jules, Megott, Kanyog, Maximká, Gac, TFE, Répa bácsi, Mágnesfejű, Infike, Olyai, Hollósi Dániel, Balázs, Kertész Péter, Richard V, Nyau, Vitéz Miklós, Huszti András, Péter, NEC, Mongúz, Arzenik, Andrew Boy, Xenobiomorph, az a rohadt nyest, Módi, Paller, JNC, Józsa György, TH1, Snake Hills Boy, Gliscard, Kviha, Mazi, Tryman, Jedi, Harvester Marc, Igor, Pixelever, Estring, Kecskés János, Dénes, Sakali, Vic, Furious Adam, Darth Mogyi, Warhamster, Kövesi József, Cupi, Lámaszeme sötétkék, Hardy, Joff, Csiki, Laborpati, Kevin Hun, Samir 83, Nagy Ákos, Hamon S, Norti, Nagylaki András, Dirty Dave, Gandalf, Passzújleves, Flanker, Csemnicki Péter, Téla Pó, Valand, Kuruc Ádám, Dwarf, Dvorski Dániel, Maz, Mr. Corley, Gergely B., Devencs, Kaktusz, Tom, Apai Márton, Balcó, Alagi úr, Judgebred, László, Opat, Jani bácsi, Dabrowski Ádám, Gévas, Zabolik, Kákris, Hédi, Tomiszt, Gyuri, Ellászló, Valisz, Rudimester, Elektronikus Bárány, Jancsa, Burgerpápa Jani, Deadlock, Lavko Maruni, Makkos, Csé, Simon Zsold, Lidérc, Milanovic, Ice Down, Typhoon, Zoltanga, Laci bácsi, Dolfi, B. Bandor, Polis, Vanderbos parancsnok, Totó, Obertmotz, Szekmen, Ermint Ervin, TR Blaze, Nyek, Tündér Béla, Adam Kreiswolf,
Vogonköltő, Csabi, Mandrás, Varegab, Melkor 78, Csekő István, Kavicsok a Margon blog, Félix, Luther, Glezman, Invi, Klisz Gábor, Q, Mentolos Kolbász, Tomek G, Dreska Szilárd, Kovács Tamás, Beli, Dukefazon, Kozmér Joe, Oberlingergő, Gyombor, Davidov, Döme, Hispán őrnagy, Marat, Gerzson, Kozi, Kuzsaya László, Bóner Gergő, Pritz Prac, Cube Shadow, Balfars. A kitaposott kacskaringó kántálást kimondottan koncentrikus körökre terveztük, Arch 75, Tokapeb, Steve 90, a csodálatos Paukember, Periklész, Birkusz, Máté.Tündibündi, Vitya, Zergeborg, Zed, Sárgarépalé, Sir Archibald a Réten, Free State, Jocó, Turán Pisti, Clarity, Anaher, Gálszűcs Viktor, Rock'n'Rolli, Varjagos, Loloke, Daev, Makai Péter, Szabó Ferenc, Tila, Wittmann Gábor, Aga és Dömötör Lajos. Nagyon szépen köszönjük nekik!